Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra a csatornán. Gondoltatok már arra, hogyha egyszer idegen életre bukkanunk, az talán nem egy Földhöz hasonló bolygón, hanem egy gigantikus gázóriás holdján fogjuk megtalálni? Ma egy olyan világba utazunk, amely átírhatja a tankönyveket. Mielőtt azonban átlépnénk a fénysebességet, egy apró kérés. Ha szereted a tudományt és az űrkutatást, nyomj egy feliratkozást, és csengesd be az értesítéseket. Ne felejtsd el megnézni a többi videómat is, ahol a fekete lyukak anatómiájától a marsi kolóniákig mindent körbejárunk. Készen álltok? Akkor irány a Kepler 1625 rendszere 8000 fényévnyire innen. Hogyan is találtunk rá erre a helyre? 2018-ban két csillagász, Alex Tichy és David Kipping a Columbia Egyetemről a Kepler és a Hubble űrtávcsövek adatait vizsgálták. A jól ismert tranzit módszert használták. Azt figyelték, hogyan halványodik el a csillag fénye, amikor egy bolygó elhalad előtte. A Kepler 1625b nevű gázóriás tranzitja meg is történt. De a fénygörbében észrevettek egy második, kisebb elhalványodást is rögtön a bolygó után. Egy gödröt a gödörben. Ez volt a csillagászat történetének első komoly bizonyítéka egy exohold, a Kepler 1625b létezésére. Nézzük meg közelebbről, hol is járunk. A központi csillag egy sárga törpe, hasonló a mi napunkhoz, de nagyjából 10%-kal masszívabb és sokkal idősebb. Kora eléri a 6-8 milliárd évet. Körülötte kering a Kepler 1625b. Ez a szörnyeteg egy gázóriás, a mi Jupiterünk tömegének akár többszörösével is rendelkezhet. Hatalmas gravitációs kút, kíméletlen viharokkal. De ami igazán érdekes, ez a gázóriás a csillag lakható zónájában van. Folyékony víz létezhet a környezetében. És itt jön a képbe a holdja. A mérések szerint a Kepler 1625b elképesztően hatalmas, akkora lehet, mint a mi Neptunusunk. A tudósok sokáig vitáztak rajta, hogy egy ekkora hold egyáltalán lehet-e kőzetvilág, vagy az is csak egy gázgömb. De mi van, ha ez egy szuperföld, egy masszív kőzetmaggal és sűrű légkörrel rendelkező világ? Süllyedjünk most le ennek a holdnak a felszínére, és nézzük meg, milyen lenne ott az élet. Üdvözöllek a felszínen! Az első dolog, amit észrevennél, a gravitáció. Mivel a hold rendkívül masszív, a vonzás sokkal erősebb a földinél. Minden lépés nehézkes. Ennek a környezetnek alkalmazkodnia kellett a fizikához. Körülöttünk az erdők nem az égbe nyúlnak. A fák alacsonyak, vastag, szinte páncélszerű törzsel rendelkeznek, ellenálljanak a brutális gravitációnak. A leveleik nem zöldek, mint a Földön. Mivel a sárga csillag fénye egy sűrű atmoszférán szűrődik át, a növényzet itt mélylila vagy szinte fekete színű, hogy a lehető legtöbb fényt nyelje el a fotoszintézishez. És az égbolt. A látvány leírhatatlan. Az ég felét egyetlen hatalmas, sávos gázóriás, az anyabolygó tölti be. Majdnem 40-szer nagyobbnak tűnik, mint a mi holdunk a Földről. Folyamatosan ott tornyosul felettünk. Az élet itt nem csak a gravitációval, de a drasztikus árapály erőkkel is küzd. A gázóriás közelsége folyamatosan gyúrja, formálja a hold kőzetmagját. Ez az árapály fűtés rengeteg energiát termel. A távolban folyamatos vulkánkitörések festik vörösre az eget, és ezek a geotermikus források melegen tartják a felszíni óceánokat. Az állatvilág lenyűgöző. A magas gravitáció miatt a szárazföldi lények valószínűleg laposabbak, több lábon járó, izmos élőlények erős kitimpáncéllal. A holdi nappalok és éjszakák ciklusa bonyolult. Amikor a hold beáll a gázóriás árnyékába, hetekig tartó, fagyos napfogyatkozás következik. Ilyenkor a lila erdő életre kell.
Az élőlények és a gombák biolumineszcens fényt bocsátanak ki, kék és zöld színekben pulzálva világítják be a sötétséget, hogy vonzzák a zsákmányt vagy kommunikáljanak. És ha már állatvilág, ne feledkezzünk meg a csúcsragadozókról sem. Ezek a lények a sötétségre és a hatalmas gravitációhoz tökéletesen alkalmazkodtak. Képzeljetek el hófehér, brutálisan izmos bestiákat. A méretskálájuk elképesztő. Vannak köztük kisebb, hihetetlenül gyors és falkában vadászó típusok. Nagyobb, robusztus, magányos gyilkosok és egészen gigantikus, hegyméretű rémálók is, amelyek remegő talajjal gázolnak át a lila erdőségeken. Emlékeztek, mit mondtam a rendszer koráról? 6-8 milliárd éves. A földi életnek mindössze 4 milliárd év kellett, hogy eljusson az egysejtűektől az űrutazásig. Ha ezen a holdon kialakult egy értelmes faj, ők évmilliárdokkal járhatnak előttünk. Az erdőkben a kisebb falvak, az előretolt bázisok és a gigavárosok körül folyamatosan figyelnek az őrzők. Évmilliárdok evolúciója során a fehér ragadozók nagyrészt megtanulták tisztelni a holdon élő intelligens civilizációt, és messze elkerülik az építményeiket. Ám amelyik fenevad ösztönei mégis felülkerekednek, azt az őrzők kíméletlenül likvidálják, még mielőtt egyáltalán a települések közelébe érhetne. Az őrzők feladata egyetlen mondatban összefoglalható: megvédeni a holdon élő intelligens civilizációkat minden fenyegetéstől. Ők a határ az ismeretlen vadon és a biztonságban élő városok között. Felszerelésük olyan technológiát képvisel, amely az emberiség számára szinte felfoghatatlan. Az általuk használt fegyverek és érzékelő rendszerek mellett az emberi haditechnika csupán kezdetleges eszközök halmazának tűnne, mintha hangyák próbálnának versenyezni egy csillagközi civilizációval. Páncéljuk képes alkalmazkodni a környezethez, érzékelni a legapróbb rezdüléseket is a sötét erdők mélyén vagy a kráterek árnyékában. A fegyvereik nem csak pusztító erejűek, hanem pontosak is. Egyetlen villanás elegendő ahhoz, hogy megállítsanak egy támadó fenevadat anélkül, hogy veszélybe sodornák a környező településeket. Az őrzők soha nem pihennek igazán. Éjjel és nappal járőröznek a holdi tájakon, a jeges síkságokon, a hatalmas erdőségekben és a városokat körülvevő védelmi zónákban. Szenzoraik kilométerekről érzékelik a mozgást, és már akkor reagálnak, amikor a veszély még csak közeledik. A lakók ritkán látják őket közelről, de mindannyian tudják, valahol a sötétségben mindig ott vannak. Láthatatlanul figyelnek, készen arra, hogy egy pillanat alatt közbelépjenek. Mert amíg az őrzők szolgálatban állnak, a hold városai biztonságban vannak. A falakon túl hatalmas, nyüzsgő városok terülnek el. Olyan metropoliszok, amelyek méretükben és fejlettségükben messze meghaladják mindazt, amit az emberiség valaha is épített. Az utcákon intelligens lények milliói élnek együtt, különböző fajok és kultúrák képviselői, akik ugyanannak a fejlett civilizációnak a részei. A városok tele vannak élettel, lebegő járművek suhannak hangtalanul a magasban, fényhidak kötik össze a tornyokat, és a hatalmas kupolák alatt mesterséges égbolt ragyog.
Az épületek nem csupán hatalmasak, hanem élő technológiával működnek. Falai képesek alkalmazkodni a környezethez, energiát gyűjteni a holdi sugárzásból és szabályozni a hőmérsékletet a lakók számára. Az utcákon nincsenek hagyományos lámpák vagy kábelek. Minden energiát láthatatlan mezők és fejlett energiahálózatok biztosítanak. A közlekedés teljesen automatizált. Levegőkapszulák viszik az utasokat egyik városrészből a másikba, miközben hatalmas szállító platformok mozgatják az árukat a felszín alatt futó alagutakban. A város központjában hatalmas adatközpontok és kutatóintézetek működnek, ahol a tudósok olyan technológiákat fejlesztenek, amelyek a földi civilizáció számára még elképzelhetetlenek. A gyógyászat szinte minden betegséget képes azonnal kezelni. A mesterséges intelligenciák pedig folyamatosan segítik a város működését. A lakók kommunikációja is fejlettebb. Sokan már nem is beszéddel, hanem közvetlen idegi kapcsolatokon keresztül osztják meg a gondolataikat. Ez a civilizáció évmilliárdokkal haladja meg a földi technológiát. Ami az emberek számára még csak tudományos, fantasztikus elképzelés, az itt mindennapi valóság. A városok működése szinte tökéletes egyensúlyban van a környezetükkel. Nincs szennyezés, nincs energiahiány, és minden rendszer folyamatosan optimalizálja önmagát. És miközben a városok lakói élik a fejlett civilizáció mindennapjait, a hatalmas védőfalakon túl az őrzők továbbra is figyelnek. Ők biztosítják, hogy a vadholdi világ soha ne törhessen be ebbe a rendbe és békébe. A kérdés már csak az, hogyan jutunk el oda? Jelenlegi kémiai rakétáinkkal évmilliókig tartana az út. Ahhoz, hogy a Kepler 1625b holdján sétálhassunk, forradalmi áttörésekre van szükségünk. Antianyaghajtóművek, fúziós reaktorok, vagy ami még egzotikusabb, a téridő meghajlítása, a féreglyukak használata, ami az Alcubierre meghajtás elvein alapul. De van egy még radikálisabb elképzelés is. Kvantumhajtóművek. Kvantumhajtás az elméleti lehetőség. A kvantumhajtómű nem a klasszikus tolóerő elvén működne. Az elképzelések szerint a kvantumvákuum energiáját használná fel. A modern fizika szerint az üres tér valójában nem teljesen üres. Tele van virtuális részecskékkel és energiával. Az elv 3 fő fizikai jelenségen alapulhat. Első, kvantumvákuum energia kivonása. A kvantummezőkben folyamatosan részecskepárok keletkeznek és tűnnek el. Ha egy fejlett technológia képes lenne ezt az energiát stabilan kinyerni, gyakorlatilag korlátlan energiaforráshoz jutna. Második, kvantum összefonódás alapú navigáció. A kvantum entanglement jelenség lehetővé teszi, hogy 2 részecske állapota azonnal összekapcsolódjon, akár galaxisnyi távolságon is. Egy fejlett civilizáció ezt használhatná azonnali kommunikációra vagy navigációra a csillagok között. Harmadik, téridő torzítás kvantummezőkkel. A hajó egy speciális mezőt generálhatna, amely összenyomja a téridőt a hajó előtt és kitágítja mögötte. Ez a koncepció a warp-hajtás elméleti alapja. Ebben az esetben a hajó nem gyorsabban haladna a fénynél, hanem maga a tér mozogna vele együtt. Mennyi idő lenne odaérni? A Kepler 1625b körülbelül 8000 fényévre van a Földtől. Ez óriási távolság, jelenlegi rakétákkal. Ha a mai űrszondák sebességével számolunk, körülbelül 50 000 km/h. Az utazási idő körülbelül 150-200 millió év. Gyakorlatilag lehetetlen. Nukleáris vagy fúziós hajtóművel. Ha elérnénk a fénysebesség 10%-át, 0,1 c, az út ideje körülbelül 80 000 év. Antianyaghajtóművel. Ha elérnénk a fénysebesség 50%-át, 0,5 c, az út ideje körülbelül 16 000 év. Warp vagy térhajtóművel.
Ha működne az Alcubierre meghajtás, akkor a hajó a tér buborékjában utazna. Egy elméleti warp sebesség lehetne például 1000-szor fénysebesség. Ebben az esetben az út körülbelül 8 év. Kvantumhajtóművel. Egy fejlettebb kvantumhajtás akár 10 000-szor fénysebességnek megfelelő effektív sebességet is elérhetne a tér torzításával. Ebben az esetben 8000 fényév per 10 000 egyenlő 0,8 év. Tehát kevesebb, mint 1 év alatt oda lehet érni. A tejútrendszer nem csupán csillagok halmaza, hanem egy gigantikus bolygógyár. A legfrissebb becslések szerint galaxisunkban legalább 100-400 milliárd bolygó található. Gyakorlatilag minden csillagra jut legalább egy. A holdak száma még ennél is döbbenetesebb. Mivel a mi naprendszerünkben is több mint 200 hold kering, a galaxisunkban ez a szám a billiókat is elérheti. A kutatók szerint a tejútrendszerben nagyjából 300 millió és 40 milliárd közé tehető azoknak a kőzetbolygóknak a száma, amelyek a lakható zónában, az úgynevezett aranyfürt zónában keringenek. Ez az a távolság a csillagtól, ahol a hőmérséklet éppen megfelelő ahhoz, hogy a víz folyékony állapotban megmaradjon a felszínen. Bármilyen hatalmasnak is tűnik ez a szám, ne feledjük, a tejútrendszer csak egyetlen apró sziget. Az észlelhető világegyetemben több 100 milliárd, egyes becslések szerint 2 billió galaxis létezik, mindegyik a saját milliárdnyi bolygójával. Ha a tejútrendszer összes bolygója egyetlen homokszem lenne, az összes létező galaxis bolygóival több sivatagot is megtörthetnénk. A matematika nyelvén a magány, statisztikai képtelenség. Ha csak minden milliomodik lakható bolygón fejlődött ki technológiai civilizáció, akkor is több millió faj nézhet most ugyanúgy az égre, mint te. Lehet, hogy mi vagyunk az elsők, lehet, hogy az utolsók, de egy biztos, a mindenség nem egy üres díszlet. Az univerzum tele van szemtanúkkal. A kérdés már nem az, hogy ott vannak-e, hanem az, hogy van-e elég időnk megtalálni őket, mielőtt elhalványul a fényünk. Remélem élveztétek ezt a mai kozmikus utazást. Ha tetszett a videó, kérlek, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, és mindenképp írjatok egy kommentet. Ez rengeteget segít a csatorna építésében és abban, hogy minél több emberhez eljussanak ezek a témák. Ha még több idegen bolygóra vagytok kíváncsiak, nézzétek meg a többi lakható világok témájú videómat is itt a csatornán. És a kérdésem hozzátok, mit szeretnétek látni a következő videóban? Jöjjenek további izgalmas lakható világok? Vagy valami egészen más? Csak írjátok meg lent kommentben, és amire a legnagyobb igény van, azt gyártom le nektek legközelebb. Tetszett? Iratkozz fel még több videóért. Vigyázzatok magatokra, és tartsátok a szemeteket a csillagokon. Sziasztok!